Na, sziasztok! Ma az évszázad rablásáról lesz szó. Kedden kirabolták a Louvre-t. Jegyez ki, ha valaki nem tudná, ez Franciaországban van. És kirabolták kb. 7-8 perc alatt. Eltűntek a napóleoni koronázási ékszerei. Nagyon amatőr biztonsági rendszer van ebbe a múzeumba, ahogy ez kiderült. Ahol betörtek az elkövetők, ott kevés kamera volt. Felbecsülhetetlen értékű kincsek tűntek el. Már egyszer a Mona Lisát is ellopták, de az elkövető nem tudta eladni, és az ágya alatt találták meg. A rablás után motorral eltűntek. Még most is keresik a bűnösöket. További ilyenért iratkozz fel!